ezen a fesztiválon a 3 nap alatt, július 10, 11, 12-én mi az, amit megtudtok, vagy megtudsz, vagy meg szeretnél mutatni abból, amit valószínűleg a magyarok nem nagyon ismernek a latin-amerikai kultúrából? De először mesélnek, hogy ez hogyan jött ez az ötlet. Ugye én 20 éve Dél-Amerikában vagyok, kint túravezetek, és a nyarakon én is szeretek itthon lenni. És én a Káli-medencében lakom, és már néhány éve megfogalmazódott az a törzsutasaimmal, a közegemmel, hogy mi lenne, ha ezeket a éves összejöveteleket, amik tényleg arról szóltak, hogy kirándultunk, berúgtunk, zenét hallgattunk, ezt egy kicsit kinyitnánk, és megmutatnánk másoknak is. És hát én sokáig vonakodtam, mert egyrészt nem vagyok Magyarországon, én nem vagyok fesztiválszervező, aztán valahogy ez mégis úgy alakult, hogy na, álljunk bele. És beleálltam ebbe, nyilván, mint minden első fesztivál, biztos, hogy anyagi csőd, nagyon korlátozottak a lehetőségeink, mind anyagilag, mind infrastrukturálisan, mert ez egy első ilyen kezdeményezés. Amit én tapasztaltam ebből a kettős életből, hogy Magyarországon a latin közeg, a magyar közegkel nagyon minimális kapcsolatban van, ez nagyjából a latin táncoknak a megújulásával, európai megújulásával indult el, tehát az, hogy mondjuk 20-30 éve megjelentek az első salsa bachata klubok, és ma már tényleg hihetetlen mennyiségű ilyen event van, ahol lehet egy étteremben kóstolni latin ételeket, ez valami táncos mulatság összerakodik, de ezek általában zárt körben történnek, és nincsen megmutatva az embereknek, sem a latinoknak Magyarország, sem a magyaroknak a valódi Dél-Amerika. Ezt általában az ide betelepült, benősült, beházasodott emberek éltetik ezt a dolgot. De bocs, szerinted miért? Mert túl intenzív nekünk a latin kultúra, vagy túl erőszakos, vagy túl tolakodó, vagy nagyon távol vagyunk egymástól, vagy nincs itt annyi latin-amerikai, hogy ez valahogy egy átmosódjon, vagy szervesüljön a magyar kultúrával, vagy miért? Nincs itt ennyi latin, tehát hogy egyértelmű, mi ugye nem vagyunk egy migráns ország, hozzánk nem úgy jönnek a bevándorlók, mint mondjuk Spanyolországba, Franciaországba, Olaszországba. Tehát latin fesztivál, ma az ember elmegy Németországba, és se szeri, se száma annak, hogy hány latin fesztivál van, akár egyhetes formában is. Én elkezdtem ezután utána nézni egy interneten, és egész Közép-Európában nincsen ilyen. Tehát, hogy eventek vannak, események vannak, esetleg van ilyen van ugye Balatonfüreden ez a salsa, egyhetes közös nagy tanfolyam, közös nagy dzsembori, de magát a latin-amerikai kultúrát bemutató, mindent átfogó kezdeményezés nem volt. És akkor nézzük meg először kicsiben. Tehát, hogy ez egy 500 fős rendezvény, erre kaptunk engedélyt egyelőre a falutól, ugye Szentbékálán lesz, és ott az önkormányzat ugye 500 fővel maximált, hogy egyáltalán nézzük meg, hogy ez hova vezet, mennyire nem tudjuk szétvele a falut, teljesen jogosan, és lehívtunk ugye együtteseket, bandákat, általában ezek olyan latinok, akik Magyarországon élnek, vagy van valami magyar kötődésük, és nekik vannak itt együtteseik, ők fognak fellépni 3 napon keresztül, a Los Coyotes, az Unicumbia, Mario Ochoa és a Mai Rumba, Volver la Vida, akik egyébként klasszikus feldolgozásokat játszanak, tehát ez egy nagy mix, és emellett rengeteg előadást akarunk tartani, pontosan azért, hogy ne arról meséljünk már Dél-Amerikával kapcsolatban, hogy milyen az Iguazú és meg a Machu Picchu. Ezen már azt hiszem már a magyar utazó társadalom is túl van, hanem specifikusan próbáljuk megközelíteni a dolgokat, beszéljünk problémákról, olyan helyszínekről, amikről nem tudunk, akár gazdaságpolitikáról, akár régészetről, és ilyen előadásokat szeretnénk bemutatni. Mindemellett próbálunk táncbemutatókkal készülni, kiállításokkal. Úgy néz ki, hogy meg lesz Magyarország első smaragd kiállítása ezen a fesztiválon. Lesz egy gasztroudvarunk, ahol kubai, venezuelai, kolumbiai és talán mexikói konyharemekeket lehet majd kóstolni, enni. Mindemellett, hogy ez meginduljon, tényleg levittük tényleg a botomba van levéve az ára a fesztiválnak, nagyjából más fesztiválok 3-4 sor áráért lehet eljönni erre a rendezvényre. Azt szeretnénk, hogy ez működjön. Ha ez nem egy irgalmatlan nagy pénzügyi temető, akkor remélhetőleg ez jövőre, meg a következő években is megrendezésre tud kerülni. De miért az a tapasztalatot, hogy 2026-ban is nagyjából a magyarok annyit gondolnak, vagy sejtenek Dél- és Közép-Amerikáról, hogy ott őserdő van, meg Amazónia, meg indiánok, szalszát táncolnak az utcán, és mindenki nagyon boldog, bár szegények, de boldogok?
Hát nagyjából szerintem azért van egy ilyen sztereotípia ezzel a kontinenssel kapcsolatban. Nyilván az internetnek köszönhetően azért ugye az emberek azért jobban informálódnak, meg amíg mondjuk én 15 évvel ezelőtt szenvedtem azzal, hogy akár évi 1-2 túrámat össze tudjam rakni, mert annyira nem volt érdeklődés utazás terén erre az irányba, azért ez ma már máshogy van. Tehát ma már boldog-boldogtalan szervez a Peruba a Titicacatóhoz túrákat, olyan idegen vezetőkkel, akik életükben nem jártak ott akár, mert egyszerűen ma már az érdeklődés viszi ezt a dolgot, nem a szakértelem, tehát megvan az érdeklődés most már. Nyilván még mindig nem mindenkinek érhető el ez a kontinens, és ők ténylegesen abból informálódnak, amit látnak, meg amit hallanak, de azért ez egyre jobb és jobb ez a helyzet. Nem akarok én nagyon sztereotípiák mentén menni, én mindig is a specifikusságra helyeztem a hangsúlyt. Hogyha valakit mélyebben érdekel a latin kultúra, meg a Dél-Amerika, meg Közép-Amerika, akkor nagyon szívesen látjuk, jöjjön, hallgassa meg néhány előadást, jöjjön velünk el a koncertekre, este pedig 10-től éjfélig meg utcabált fogunk csinálni, és megy a salsa, bachata, a tango, meg ki tudja még hányfajta tánc. Úgy is beszélgettünk már éttermekről, megmesélted, hogy a fesztiválon is lesz gasztroudvar, úgyhogy hadd használjam ki a lehetőséget. Nagyon kevés olyan utazó van itt a Hátizsák rovatban, aki nem csak egy országot vagy egy térséget ismer, hanem konkrétan egy egész kontinenst, és már az egész kontinenst beutazta, és van rengeteg információja. Kíváncsi lennék, hogy mik azok a gasztronómiai érdekességek, amik lehet, hogy tényleg csak egy-egy falura, vagy egy-egy pici területre jellemző, és amit pont azért, mert te keresztül-kasul bejártad Dél-Amerikát, már felfedeztél, vagy így érdekességként ott van a fejedben, hogy hú, ez így nagyon speciális. Én imádom Dél-Amerikát, én nagyon, tehát tényleg az elmúlt 20 évből nagyjából 16-ot kint töltöttem. És az összes országot bejártam keresztül-kasul. Azt azért elmondanám, hogy Dél- és Közép-Amerika gasztronómiája azért az nagyon-nagyon hiányos. Mindenki ismeri a mexikói konyhát, na most az a mexikói konyha az pont azt a 2 hetet tudja, vagy 3 hetet, ameddig az ember egyszer mondjuk elmegy Mexikóba, és utána borzalmasan unalmassá válik. Tehát az, hogy mondjuk egy tacót, vagy egy enchiládát, vagy egy quesadillát eszem, hát ez nagyjából mind ugyanaz, csak a formája egy kicsit más, meg hogy milyen szószal szórom meg, de ez pont ugyanaz összes kaja, de azért erre nagyon gyorsan rá lehet unni. Én azt gondolom, hogy a perui konyha az zseniális, tehát hogy a Peruba heteket lehet eltölteni úgy, hogy az ember csak kajál, az nagyon jó. Hát egy ilyen fesztiválnak mi a hátránya? Hát egyrészt az, hogy a magyarországi jogszabályok ételmérés tekintetében mondjuk azt, hogy egészen borzalmasan túlszabályozott és értelmetlen dolog. Tehát azt a fajta latin életérzést, ami miatt akár a néviknek az alkalmazottai is mondjuk elmennének, és hú, de tetszik nekem, hogy a főtéren sütögetik a kolbászokat, meg a döglött halakat, na hát egy ilyet Magyarországon előadnál, akkor abban a pillanatban nagyon csúnyán nyomna az a ceruza. Éppen ezért egy ilyen fesztiválon sem tudjuk azokat az ételeket megmutatni sajnos, mint amiket az emberéként Dél-Amerikában kóstolnak. Például egy cevichét kivinni egy fesztiválra, hogy ilyen nyers halból készült történet, szerintem erre még tehát élő ember nem lesz, aki egy ilyet bevállal egyelőre. Próbálkoztunk ezzel perui szakáccsal, esetleg workshopként, de hogy ő biztos, hogy nem fog cevichét árulni a fesztiválon. Abszolút megmaradunk a street food vonalon, és ezen a street food vonalon tudunk ugye venezuelai kacsapákat, esetleg empadádákat, tekenyókat adni, emellett ugye kubai alapételeket fogunk tudni majd bemutatni. Én próbálok kolumbiai maszorkádával, mert lesz kolumbiai szakács is, hát ha bevállalja, hogy megcsinálja. Mi az a kolumbiai Nagyon egyszerű étel, valójában ez szecskázott hús, kis krumplival, kukoricával, hagymával, szószokkal összeöntve, és egy ilyen street food jellegű. Nagyjából olyan, mint egy gyrosz tennél, csak nem tekerjük be pitába. És hát ilyen nem gyors éttermi, de utcakajákkal próbálkozunk. Nagyon remélem, hogy ez a Kalikáli megéri mondjuk a 3-4 éves kort a jövőben, akkor már tudunk abba az irányban nyitni, akár külön engedélyekkel, hogy ezeket értelmesen, normálisan be lehessen mutatni magasabb színvonalon. Egyelőre most az van, hogy ez egy utcabál jellegű fesztivál lesz, jól fogjuk magunkat érezni, és street foodot fogunk enni. Úgyhogy mindenki, aki erre kíváncsi, azt nagyon szívesen látjuk Szentbékálán július 10-én.
Egy latinos hátizsákrovatot csaptunk ma, jártunk Venezuelában, Kubában, beszélgettünk gasztronómiáról, kultúráról, illetve megtudtuk, hogy hogyan lehet 2026-ban is akár felfedezőként nevet adni egy tök új vízesésnek, vagy egy újonnan felfedezett vízesésnek. Nagy Endre volt a vendégem, a Mirador Adventures alapítója, túravezetője és a Kalikáli Fesztivál alapítója. Köszönöm szépen. Én köszönöm, hogy itt lehettem.